Jó napot kívánok! Jó napot! Én Tunya Pukival beszélek? Igen, avval beszél. Miben segíthetek? Tunya, eltévedtem. Most bikini mellett vagyok, és bikini fenékre kellene mennem. Értem, segíthetek valamiben? Igen, merre kéne mennem? Először is tolasson hátra, Oké, meg vagyok. és forduljon balra. Igen, Utána üljön le, igen, és pukizzon. igen. Pukizzon, és szálljon magasra. Bocsánat, most nem tudok. Lehetne az, hogy egy picit később. Nem, akkor adok magának babokat, tessék. Köszönöm. Egye meg, és pukizzon, és szálljon magasra. Hát ez nagyon finom. Örülök neki. És most szálljon magasra.